VR Suzuki nem más, mint a Suzuki termékeknek az együttes bemutatása. Különböző Suzuki termékcsaládok, úgy mint az autó, a motorkerékpár, illetve a hajómotorok, ezeknek a termékcsaládoknak az együttes bemutatása az ehhez hasonló nívós helyszíneken. Mindhárom termékcsaládban nagyon jól szereplünk Magyarországon. Az autóértékesítésben éves eredményben 4. helyen vagyunk, motorkerékpár értékesítésben 2. a Suzuki Magyarországon, hajómotor értékesítésben messze az első, messze piacvezető. Mind a kikötő, mind a rendezvényhelyszín, mind a kiállított termék palettánk megfelel abszolút az igényeknek, és annak, hogy ez a nagy közönség megismerje őket kellően.